12. 12. 12. Pića. Italok. Italok. Ja pijem čaj. Én teát iszom. Én teát iszom. Ja pijem kavu. Én kávét iszom. Én kávét iszom. Ja pijem mineralnu vodu. Én ásványvizet iszom. Én ásványvizet iszom. Piješ li čaj s limunom? Iszol teát citrommal? Iszol teát citrommal? Piješ li kavu sa šećerom? Iszol kávét cukorral? Iszol kávét cukorral? Piješ li vodu s ledom? Iszol vizet jéggel? Iszol vizet jéggel? Ovdje je tulum. Itt egy buli van. Itt egy buli van. Ljudi piju pjenušac. Az emberek pezsgőt isznak. Az emberek pezsgőt isznak. Ljudi piju vino i pivo. Az emberek bort és sört isznak. Az emberek bort és sört isznak. Piješ li alkohol? Iszol alkoholt? Iszol alkoholt? Piješ li viski? Iszol viszkit? Iszol viszkit? Piješ li kolu s rumom? Iszol kólát rummal? Iszol kólát rummal? Ne volim pjenušac. Nem szeretem a pezsgőt. Nem szeretem a pezsgőt. Ne volim vino. Nem szeretem a bort. Nem szeretem a bort. Ne volim pivo. Nem szeretem a sört. Nem szeretem a sört. Beba voli mlijeko. A baba szereti a tejet. A baba szereti a tejet. Dijete voli kakao i sok od jabuke. A gyermek szereti a kakaót és az almalevet. A gyermek szereti a kakaót és az almalevet. Gospođa voli sok od naranče i grejpa. A hölgy szereti a narancslét és a grapefruitlét. A hölgy szereti a narancslét és a grapefruitlét.